Nagy szeretettel köszöntök mindenkit innen a Bosnyák térről. Igen, nagyon rég nem foglalkoztunk a budapesti hírekkel, és a mai nap folyamán pont ezzel szeretnék tovább haladni, hogy mivel egészen pontosan mindjárt kitérek rá. Ugye mostanában nagyon sokat videóztam az agglomerációban, és még fogok is, hiszen a Vármegye bérletnek köszönhetően kinyílt előttem így a világ így Budapesten kívül, és szeretek felfedezni újabb helyszíneket, és emiatt nem volt régóta budapesti hírek, pedig ez egy olyan fontos pont, amit nem lehet eléggé kivesézni, hiszen mindig történnek dolgok, és a budapesti hírekben pont az újdonságokat mutatom be nektek, és például történt egy ilyen változás is itt a Bosnyák tér életében. Ugyanis tovább rövidült a Tököli úti egykori villamos vágány. Ugye emlékeztek rá, akkor még 2014 környéken, amikor a M4-es metrót átadták, akkor ugye visszavágták a keleti pályaudvartól a nem használt vágányokat egészen a Reiner-Frigyes parkig, tehát most onnantól jönnek a vágányok. Aztán ugye volt itt a 3-as villamos felújítása, és ugye innen is kikerült egy-két sínszál, valamint ugye még nagyon régen, amikor a gyors 7-es buszok jártak, akkor a Zugló vasútállomásnál kibővítették a peront, emiatt ugye ott is eltűnt egy vágány, és most még tovább rövidült ez a történet. Ugye nézőkkel jártam be még valamikor pár évvel ezelőtt a 44-es vágányokat egy ilyen közönség találkozó alkalmából, és érdemes időnként újra filmezni ezt a történetet, hiszen nem csak egy szomorú dolog, hiszen lenne haszna egy Bosnyák tér belvárosi kapcsolatú villamosnak, tehát hogy a 7-es buszok azok gyakorlatilag tömve vannak, én is úgy jöttem végig, hogy egymás fenekébe voltak az autóbuszok, tehát nem csak, hogy azért szomorú, mert ugye ez a villamosjárat megszűnt, és nincs is rá esély, hogy valaha ez újrainduljon. Ugye itt rohad az idők végezetéig, de hál' Istennek, ha már nem is használják, akkor eltűnik időnként egy-egy darabja, és emiatt érdemes időnként visszajönni, filmezni, hogy a változást megnézzük. Ugye itt minden maradt a régiben, látjátok is, hogy már a felső vezeték sincs felettünk, ez nem az, ami itt van, ez gyakorlatilag valami más kábel, másik kábel, az a felső vezeték még megvan, a fölött, a vágány fölött, de eléggé tragikus állapotok uralkodnak itt, és hát lesz is fejlesztve ez a környék, úgyhogy valószínűleg az utolsó pár évben láthatjátok már csak ilyennek ezt a környéket, ezért is járjuk. Ugyanis épül itt egy új irodanegyed, és azért mondom, hogy irodanegyed, mert ezek az épületek inkább irodaépületek, mint lakóházak, bár lesznek lakóházak is közte, de ez is egy ilyen 15 perces város lesz, mint a Kopaszigát térsége. Ugye ez nagyon menő lett így a 21. században az Európai Unióban. Rengeteg város követi ezt a példát, például Bécs is, hogy közeli helyszínt említsek meg, de mindenhol máshol az Európai Unió területén. És hát igen, ott eltűntek a vágányok, eltűnt a hurok, amit meg fogunk majd nézni. Viszont nézzük még meg ezeket az állapotokat, hiszen itt is el fognak tűnni a vágányok, ugyanis a tervek szerint, ugye ahogy ez a városnegyed kezd kiépülni, ki fogják szedni innen a vágányokat, és az autóbuszok nem így a út szélén fognak megállni, vagy végállomásozni, hanem gyakorlatilag itt középen egy buszkoridort akarnak kialakítani, hogy gyorsabban, kényelmesebben lehessen haladni az autóbuszokkal. Ami viszont azért is fontos, hiszen megemlítették ebben a cikkben, amit olvastam, és ahol a látványterveket bemutatták, hogy azért is jó, hogyha középre teszik ezt a buszkoridort, mert akkor a későbbiek folyamán akár van lehetőség visszaépíteni a villamost. Ugye ez a vágányok felbontásával fog járni, de hát alapból még, hogyha nem is lenne itt buszkoridor, akkor is fel kéne bontani itt a vágányokat, hiszen hát azért elég undorító, és hogyha villamost is szeretnénk közlekedtetni, akkor is itt az egész alépítményig vissza kellene bontani mindent és újraépíteni újabb sínszálakból, úgyhogy ilyen állapotok uralkodnak. Jelenleg itt látjátok, még fa is nőtt. Ez már korábban is le volt aszfaltozva,
hogy ugye itt a gyalogosoknak könnyítsék az átjutást a zebrán, illetve ugye itt alacsonyabb járdaszegélyek épültek, hogy kerekesszékkel vagy babakocsival is egyszerűbb legyen átkelni az úton, úgyhogy ez nem egy új keletű dolog, ezt már valójában láttuk, de ugye itt is eltűntek emiatt a vágányok, és megnézzük közelebbről ezt az egész irodanegyedet, mert nagyon terjeszkedik. Így néz ki, épülnek az irodaházak, úgyhogy rohamos mértékben épül ez a városnegyed, elképesztő, tehát én nem tudom, hogy láttam-e már ilyen gyorsan városnegyedet építeni, hiszen alig körülbelül 1-2 éve jártunk itt, és akkor még semmi jele nem volt ennek az építkezésnek, hát illetve apró jelei voltak, most meg már nézzétek meg, majdnem, hogy félkész állapotok vannak, úgyhogy hihetetlen, folyamatosan dolgoznak itt a daruval, és ki fogja nőni magát ez a városnegyed, ugye Zenitnek fogják nevezni, ugye ahogy a táblán is láthatjátok. Régebben is terveztek ezzel a területtel valamit, akkor Mundo plázát akartak ide csinálni, de hát egy újabb plázának szerintem nincs helye, főleg ebben a térségben, ahol pár villamos megállóra ott van az Árkád, a Sugár, illetve ugye pár busz megállóval feljebb a Újpalotánál ott van a Pólus Center, meg az Ázsia Center. Tök fölösleges lenne még egy pláza ide, viszont nagyon sajnálom, hogy ilyen irodaházakat építenek főleg, és nem olcsó önkormányzati budapesti lakásokat fiatalok számára, akik el szeretnék kezdeni valahol az életüket, és tényleg megint ezek a luxus lakások meg irodák irányába megyünk el, amikor rengeteg üres irodaház áll ugye Budapesten, főleg ugye köszönhető a Covid hullámnak, amikor ugye rengetegen home office-ba mentek át, tehát a mai napig félig üresen konganak az irodák, és nem hiszem el, hogy pont erre van szükség, de hát ugye nem tudom, gondolom úgy gondolta a befektető, hogy az irodaházra nagyobb szükség lesz, illetve nagyobb bevételt lehet szerezni. Nem tudom, nem akarok ebbe belemenni, de nagyon szomorú. Az kevésbé szomorú egyébként, hogy fejlődik Budapest, mert én örülök neki, hiszen az itteni pusztulatnál ez szerintem sokkal jobban fest. Viszont az, hogy mi nem fogjuk tudni ezt használni, meg nem nekünk épül, az szerintem felháborító, tényleg. Tehát lehetett volna gondolni itt az itt élőkre, mert rengetegen albérletben élnek a mai napig, vagy akár olyan önkormányzati lakásokat építeni, amit mondjuk olyanoknak tudtak volna kiadni bérbe, akik mondjuk kevesebbet keresnek, viszont szeretnének hol lakni, úgyhogy nagyon szomorú vagyok, de hát az a baj, hogy manapság ugye nem a önkormányzat vagy az állam építi a lakásokat, hanem gyakorlatilag magánbefektetők, és ugye Rákos rendező is erre a sorsra fog jutni, hogy ott is magánbefektető fogja építeni a 70-80 milliós luxus lakásokat, és nem az állam fog megint egy lakótelepet felhúzni, mint amit annó tettek, akár Békás megyer vagy Káposztás megyer esetében, vagy még sorolhatnám a további lakótelepeket. Kiírás szerint AA++ alacsony energiaigényű újépítésű lakások fognak itt teremni, hát nem tudom, ez lehet, hogy én vagyok a hülye, és nem értek az építészethez, de ez nekem egyáltalán nem lakásnak tűnik. Ezek inkább ilyen irodaházaknak vagy bevásárlóközpontnak néz ki. Lehet, hogy el van dugva mögé a lakások, amik épülnek. De hát mit várunk ettől a környéktől, amikor még a Hermina Happy Landet se fejezték be, nem tudom, 20 év alatt? Vagy nem tudom, mióta épül az. Gyerekkorom óta, amikor még itt laktam, 10-12 éves koromban Rákospalotán, és rengeteget jártunk erre, már akkor épült ez a Happy Land, és azóta nincsen kész, a fele sem, akkor mit várunk ettől a városnegyedtől? De elérkeztünk a lényeghez, ami itt található előttünk, ugyanis itt volt a hurok, eltűnt teljes mértékben, bedarálta az építkezés, ami nem probléma, hiszen egy szép emlék, és nagyon örülök, hogy készítettem annó videót a villamos hurokról, meg ugye rengeteg található belőle az interneten, például amikor Becske Andrissék is kijöttek ide villamossal, és van emlékünk, viszont olyan szempontból nem kár, hogy teljesen feleslegesen foglalta itt a hasznos helyet,
és talán ez így értelmesebb lesz. Valamint ugye, ami jó lesz ebben az egész építkezésben, hogy kiszélesedik ez a kétsávos út. Így irányonként nem egy-egy sávon haladhatnak majd az autósok meg buszok, hanem szerintem egy 4 sáv ki fog épülni. Ez igen, imádom, amikor rollereznek itt a nagyon szűk járdán, aztán majdnem elcsapnak, aztán még neki állt volna feljebb, hogyha elcsap. Na igen, nézzétek meg, hát ezt szerettem volna bemutatni, még el is sétálok odáig a Rákospatakig, aztán megmutatom ott is mi a helyzet, aztán szerintem itt lezárjuk a videót. És itt van ez a szomorú történet vége, gyakorlatilag itt a villamosurok teljes mértékben már megszűnt, úgyhogy már csak egy ilyen vágánycsont maradt. Úgyhogy ennyi. Tordibál az egyik munkás nem tetszik neki, hogy videózok. Mint hogyha annyira titkolnák, hogy mi folyik itt. Az ilyenen mindig csak nevetni tudok. Na mindegy gyerekek, ennyi lett volna már ez a videó. Ennyi maradt a hurokból. És elméletileg itt fog még épülni még egy híd. Így fog kiszélesedni ez a kétsávos út. Úgyhogy ennyit erről. Hát ennyi lett volna ennek a huroknak a bemutatása. Nagyon sajnálom, hogy tényleg ez történt vele, de valljuk be, egy sokkal másabb városképet fogunk ezen túl látni. Itt Bosnyák tértől felfele, és talán képülhet egy ilyen központi szeret. Ennyi lett volna, egyébként nem akarok bemenni, mert egyáltalán nem is tudok bemenni, mert egyébként még építésterület, meg annyira nem érdekel, hogy itt milyen lakások vagy irodák épülnek. Igazából én a videót a hurok eltűnésére akartam kiélezni, hogy megmutassam nektek, hogy most már nem tudtok kijönni, filmezni soha többé ezt, úgyhogy ha szeretnétek megnézni, akkor az én csatornámon még megtaláljátok, amikor még be tudtuk járni, hát akkor is már csak egy fél hurok volt, mert akkor már le volt zárva, úgyhogy ennyit erről. Imádom egyébként az ilyen munkásokat, ennyi szabad ideje van, hogy nem dolgoznak, hanem fogja azt a hello. Hú, de sok szabad ideje van, biztos kávészünetet tartott, amíg a többiek melóznak. Nem tudom, mint hogyha titkolnák, hogy mi épül ide, pedig szerintem mindenki szemmel látja. Úristen, levideózták, bárki eljön, az meg tudja nézni, úgyhogy szerintem, hogyha annyira titkolni való lenne, akkor kellett volna rám ordítani, hogyha körülbelül 800 méter magas fal lett volna, és a között videózgatok be. Úgyhogy ennyit erről. Ezt szerettem volna mondani, ez nagyon jól megkapcaktatott ez a munkás. Jó munkát kívánok neki. Ajánlom, hogy nézelődés helyett építkezzen. Azért fizetik. Mindenki végezze a saját munkáját. Ennyit szerettem volna mai videóban mondani, mutatni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és kövessetek legközelebb is. Legyetek jók! Sziasztok!